Halló, jó napot kívánok! Kezi csokkolom, tessék mondani. Halló? Itt vagyok, csak tessék beszélni. Halló, csokkolom. Halló, jó napot kívánok! Jó napot kívánok, tessék beszélni. Hát így a tévé. Asszonyom, elmondaná, hogy mi a baj? Állandóan fáj a fejem. Igen, két halántékánál vagy hátul a tarkójánál? Fáj a hátam. És nagyon fáj a hátam. Most mit ér ez a fejébe? És most? Hát jobb lenne. Én is úgy gondolom. Most mennyire fáj? Most jó. Feje? Az is jó? A fejem is jó. Akkor kellemes húsvét ünnepeket kívánok. Kezi csokkolom. Köszönöm szépen. Szívesen. Viszonthallásra. Nem menj el sehova. Most egy fél perces reklám következik, utána jövünk újra.